Az UTE Korcsolya szakosztályának produkciójával nyílt meg az idei újpesti jégszezon a Szent István téren. Gyere ki a jégre! Idén ezzel a mondattal csalogat minden mozogni, kikapcsolódni és szórakozni vágyót a város önkormányzata. A Szent István téren felállított jégpályára a civilek közül elsőként egy összeszokott lánycsapat ment fel. Nagyon tetszik, már évek óta járunk ide ki. Tényleg? És hogy? Újpesti lakosok vagyunk, úgyhogy nagyon örülünk ennek a kezdeményezésnek, mert szerintünk ez a gyerekeknek nagyon jó kis program, főleg a mai modern kütyűvilágban. A jégpálya nem csak Újpesten népszerű, a környező településekről is sokan jönnek ide. Nagyon tetszik, nagyon jó, hogy van jégkorcsolyapálya. Dunakeszire jöttünk egyébként ide ki, pont csak ezért, hogy tudjuk egyet korcsolyázni, és itt a karácsonyi forgatagban részt tudjunk venni. Jó móka lehet korcsolyázni, aki tud. Te nem tudsz? Nem. De majd lehet, hogy kipróbálod? Amikor régenben már kipróbáltam tavaly, de majd lehet, hogy idén is kipróbálom. Szépek, hangulatos, és jól lehet benne korcsolyázni. Kicsit hozza már a karácsonyi hangulatot legalább? Nagyon-nagyon hozza. És még apukám itt lak Újpesten, ilyen közelebb a nagy sárga házba, és mi nagyon szeretünk itt lenni Újpesten, meg jó is itt lenni, és itt nagyon minden hangulatos. A lányok tavaly is sokszor kijöttek, ma pedig már egy baráti társaság karistolja itt a jeget. Tavaly igazából kialakult egy ilyen csapat, akik ide szoktak járni korizni. Volt kettő fiú, igazából velük csak találkoztunk, de ők is a csapat része lettek, a Petra, a Nina, én, és a Julcsi az szerintem most jött először. Igen, igen. Én kirekesztett voltam az osztályban tényleg, de most már nem tudom, sokat piszkáltak a fiúk, de most már beilleszkedtem és jöttem velük. Sokszor előfordul, hogy a nagyszülő Újpesten lakik, és ezért ő a program felelős. Bartáné Kati folyamatosan szemmel tartotta 7 éves unokáját. Tavaly óta korcsolyázik, szoktunk ide járni korcsolyázni, és nagyon jó, hogy itt van korcsolyapálya, örülünk neki. És hogy nagymamára esett a választás? Mert ő Magyaródon lakik. Ez a srác 7 évesen jött ki először ide, ma már igazi profi. Tudok kört csinálni, ugye gyorsan tudok menni, meg olyat tudok, hogy nem tudom a nevét, hogy felcsapom a havat a levegőbe. Tehát farolni? Igen. Koszorúzni tudsz, vagy hátrafelé? Hátrafelé is tudok. A fiatalok szerint sokkal jobb így ilyen családias hangulatban korizni, mint egy nagyobb jégpályán. Én úgy kezdtem ezt a korcsolya beli szeretetet, hogy 3,5 évesen elkezdtem jégkorongozni. Aztán be kellett fejeznem sajnos. 7 évig csináltam a sportországi cápákban. És akkor nagyon sokat jártam ide is, a Városligeti műjégpályára is, a Vasashoz is, de minden télen, amikor itt van a megnyitás, akkor is itt vagyok. Rete? Igen, nagyon szó. Hangulatos, családias? Igen, hangulatos, nagyon hangulatos. Nagyon, nincs ez a rossz hangulat, hogy ide jönnek, és hát nagyon családok, kisgyerekek. Aki az ünnepre még inkább rá akar hangolódni, egy cipőcsere és pár lépés után már az újpesti adventi vásáron találja magát, ahonnan természetesen nem hiányozhat a kürtös kalács, a fánk, a bejgli és a forró punc sem. Nyitva van már az újpesti ajándékgyár is, amely a kezdetektől fogva népszerű, és az adventi időszak alatt minden nap várja a felajánlásokat. A csomagokon idén is hasznos feltüntetni, hogy kisfiúnak, kislánynak, illetve hogy hány éves gyereknek szánják az ajándékot.